Kedves kertvárosiak, kedves 16. kerületiek, egy újabb ajándékot hoz a Jézuska idén a 16. kerületieknek, de azon belül is elsősorban a Rákosszentmihályiaknak. Közel egy éves felújítás után napokon belül megnyithat a Rákosszentmihályi uszoda. Egy közös összefogással a kerületnek sikerült előteremtenie a forrásokat a felújításhoz, és most végre megnyithat, mindenki számára elérhető lesz. Bizony, hisz már zajlik a próbaüzem, jövő héten egyszerre 3 napon keresztül minden gépet bekapcsolnak, hogy a nagy terheléses próbaüzem is lemenjen, és hogyha minden jól megy, és minden működik, és minden olyan, amire gondolunk, akkor december 18-án, szerdán 15 órakor meg tudjuk nyitni a nagy közönség előtt is a újjáépített Rákosszentmihályi uszodát. Úgyhogy nagyon örülök annak, hogy sikerült ennyi pénzt összeszedni a kerületnek, és megvalósítani a közös álmunkat.